Amúgy már az összerakásnál érezni fogod, hogy ez egy nagyon prémium cucc, az anyaghasználat, az egész, ahogy be van csomagolva, amikor megfogod az elemeket, és minden úgy passzol össze, ahogy kell, érzel egy ilyen durva prémium érzetet. Megjött a Zycle Z-Bike, egy igazi professzionális beltéri okos kerékpár, amit a profik is használnak. Megnézzük, hogy mit tud, mikor érdemes használni, mire érdemes használni, és hogy tényleg ennyire jó-e, és felveszi-e a versenyt a nagy amerikai márkákkal. Ebből a videóból ez kiderül. Tartsatok velem, ha csak egy picit is szerettek kerékpározni, és télen nem szeretnétek kiesni az edzésből. Szobakerékpár, mikor ezt a szót hallottam, mindig az jutott eszembe, hogy valamelyik sportáruházban vagy hipermarketben az ember megveszi a szobakerékpárját, amit aztán beállít valahova a lakásba, használja 1-2-3 hónapig, és utána úgyis a tárolóban fogja végezni, mert megunja, mert nem olyan jó, vagy tönkre megy, egyszerűen nem nyújtja azt az élvezetet egy beltéri szobakerékpározás, mint amit mondjuk egy kültéri nyújtana, és így elsikkad az egész. Ha csak nem fektetsz be egy igazi prémium, professzionális szobakerékpárba, egy okos edzőkerékpárba. Ezt már nem is szobakerékpárnak hívnám, hanem inkább spinning edzőkerékpárnak, hiszen ez már menőben más élményt fog neked nyújtani, mint az előbb említett variáció. Először is ez biztos, hogy nem fogod 3 hónap múlva a tárolóba rakni, másrészt kerül is annyiba, hogy ne is rakd oda, de olyan élményt fogsz vele megtapasztalni, ami teljesen valóságos kerékpáros élményt fog nyújtani. Az Zycle Z-Bike-nak egy nagy különlegessége, hogy európai az egész cucc. Semmi távol-keleti, semmi amerikai nincs benne, 100%-ig európai darab. Spanyolországba tervezték, és ott is gyártják. Már a kibontás előtt érzed, hogy itt valami egészen komoly érkezik. Raklappal együtt jön, ezáltal óvva, védve magát a bringát, és amikor kibontod, akkor tárul eléd, hogy itt minden a helyén van, nem játékszer, nem egy marketing plastik, hanem egy konkrét edzőtermi minőséget kapunk, egy igazi prémium minőséget. Az összerakás nagyon könnyű lesz, nekem körülbelül 15-20 percet vett igénybe. Képzeljétek el, hogy amikor megkaptuk, akkor én a nappaliba kezdtem el összeszedni, mert hát ott van sok hely, nem oda szántam a bringát, de amikor összeraktam és megláttam, hogy mennyire jól néz ki, úgy döntöttem, hogy ott is hagyjuk. Nem tudjuk elkerülni, hogy ne nézz rá, és hát, hogy ne is menj vele. Nagyon jól döntöttünk, és azóta minden nap tekerünk, nem csak én, a Kata is. Dizájnra nagyon rendben van, modern, jók az anyagok, jó az egésznek a színösszeállítása. Ez a lentkerék, ami hátul forog, ez meg kifejezetten egy ilyen ultra szifis kinézetet kölcsönöz az egész kerékpárnak, és ami belül van, az is valahol az. Hiszen 22 fokozatú elektromos ellenállással rendelkezik, nehéz, stabil lentkerék, nincs semmilyen rázkódás, csak halk suhanás. Tényleg olyan érzés, mintha egy profi spinning teremben lennél a legdrágább edzőgépek között. Ami azonnal fel fog tűnni, és ami tényleg meglepett, hiszen láttam már ilyen okos bringákat, hogy ultra hard. Az ellenállás azonnal reagál, nincs késés, nincs csúszás, nincs laggolás. Ez egyébként sok otthoni szobakerékpárnál gond. Valódi kültéri bringázási élményt fog neked nyújtani, akár 20%-os emelkedőt is tökéletesen szimulálva. Nincs lánc, nincs zaj, mint említettem, ultracsendes, csak sima pedálozás, és karbantartás sem igényel. Kb. Az örökké valóságig fogunk vele tekerni. Na jó, hallgassuk csak, hogy mit tud.
Az összes platformmal kompatibilis, csatlakoztathatunk mobilt, táblagépet, számítógépet, okostévét vagy akár Apple TV-t is hozzá. Kiegészítőként elérhető hozzá egy tök jó szőnyeg, ezt a bringa alá tudjuk rakni, illetve szívmonitor, amivel tudjuk a pulzusunkat monitorozni edzések közben. Van például kedvenc kerékpáros túraútvonalad? Ha igen, akkor ezeket GPS-szel trackelve a Google Earth útvonalakat tudod konvertálni és betölteni pályaként. A hosszú téli hideg estéken újra végigjárhatod őket. Gyárilag 6 dedikált appot jelöl meg a Cycle nekünk, amikhez kuponkódot is kapunk, ilyen 2-3 hónapos ingyenes használattal. Persze nem kell megijedni, nem mindegyik fizetős. Van ingyenes verzió is. Bluetooth-szal kommunikál a Cycle Z-Bike a számítógépünkkel vagy a tabletünkkel. Kétfajta szabványt is használ, az egyik az FTMS, a másik pedig az ANT+. Ezek viszik át a különböző real-time adatokat az app és a hardware között, tehát példaként említsem meg, mondjuk megyünk a svájci Alpokban, és egyszer csak elkezd emelkedni az út, akkor nekünk ezt a bringánk is éreztetni fogja velünk, mert az app visszaküldi az információt a mindig folyamatos emelkedésről. Láthatjuk a wattszámot, a fordulatszámot, az appnak a kijelzőjén a pulzusunkat, akár be tudjuk lőni, hogy egy bizonyos pulzustartományba menjünk, és különböző útvonalakon mehetünk Dubajtól a svájci Alpokig, akár Vietnámban is. Mi például most nem sokára oda fogunk utazni, úgyhogy én már végig tekertem fél Vietnámot, a különböző applikációk bringa útvonalain, állati nagy élmény volt, és képzeljétek el, hogy valós videófelvétel van, a Full Gas például ilyen, az egyik applikáció, amit támogat a bringa, és hogyha gyorsabban tekersz, akkor gyorsabban megy a videó, ha lassabban, akkor lassabban. Szóval mindig pont real-time fogsz menni, állati jó. Amúgy vannak közös versenyek is, közös ride-ok, van edzésprogram is ezekben az applikációkban, az ingyenesben is, és tudsz versenyen indulni például, amik minden fél órába kezdődnek, húsvére emberekkel, akik éppen becsatlakoznak, és használják ugyanazt az applikációt egy időben veled. Tök jó verseny nyomtam múltkor. Na és most az van, hogy mindjárt 20 másodperc múlva indul egy verseny. Én itt készen állok már, epedve várom az indulást, meg még a 9 másik valós versenyző, aki alig várja, hogy elinduljon. Ez a kis sztori. Na, és 3, 2, 1, gyerünk, nyomás, mindent bele. Na, így kell rögtön visszacsúszni az utolsó helyre. Minden olyan applikációval fogod tudni használni, ami ezeket a kommunikációs szabványokat használja, vagyis a legtöbbel, amit a neten vagy a sztorokba találsz. Borzasztóan élvezem ezt az egész kerékpározási élményt. Szinte azt kell mondjam, hogy függő lettem, minden nap most már kell egy fél órát tekernem. Vannak beépített kezelőszervek, mint például a kormányon lévő 2 gomb, ezeket az applikációkban tudod akár erősítésre vagy gyengítésre is használni, illetve ha az applikáció támogatja, akkor ezzel váltasz például sebességet egy adott pályán. 2 USB port is található a bringán, akár a tabletedet is tudod tölteni. A legtöbb applikáció egyébként az elégetett kalóriát is mutatja. Ez az, amit igazából nem akarsz majd látni, hiszen ha belegondolsz, hogy mondjuk egy hamburger az olyan 500-600 kalória, és ezért közel egy órát kell tekerni, nem is vízszintes terepen feltétlenül, akkor rájössz, hogy lehet, hogy kicsit kevesebbet kéne enni, vagy még többet kéne tekerni, szóval ezzel egyébként tök jól balanszba tudod hozni az elégetett kalóriákat napi szinten, hogyha véletlenül túllépnéd, akkor hány óra bringázással tudod éppenséggel letekerni. Gyakorlati tapasztalataim, hogy nagyon élvezem a használatát, iszonyan élvezem az okos funkciókat, a széles kompatibilitást, az, hogy csendes, akár a nagy tévére, az OLED tévére ki tudom rakni az edzésprogramot, mehetünk a klasszikus alapverzióba is, hogy csak a szűk adatok vannak, a kalóriák meg az egyéb wattszámok, és a tévén meg mondjuk nézed a utazós YouTube videókat. Igazi edzőtermi profi cucc. 2 negatívumot tudnék csak felsorolni hozzá, az egyik az ára.
Hát ez nem olcsó az a bringa, azért ezt tudjátok. A minőséget meg kell fizetni, de hogyha elkezditek használni, én garantálom, hogy nem bánjátok meg. Én nekem nagyon-nagyon bejött. Van egy olyan vonulata is, ha már ennyi pénzt kiadtok érte, akkor nyilván fogjátok használni. A másik negatívum, hogy iszonyú nehéz, ami egyben pozitívum is, hiszen ezáltal olyan stabilitást ad nekünk, hogy akárhogy tekerünk, mi mindig rajta fogunk maradni, nem fogunk róla leesni, nem zötyög, nem zörög, teljesen egybe van, recsenésmentesen tekersz és halkan, viszont hogyha A szobából B szobába akarod vinni, akkor az nem lesz egyszerű, bár van rajta két kis görgő, hogy így megemelve éppenséggel át tud gurítani a másik szobába, de hogy emeleten nem fogod cipelni, az biztos. Ha esetleg két szintbe gondolkozol, akkor jól gondold meg, hogy melyik szinten rakod össze. Ha tetszik, akkor link a videó leírásában, és van egy kuponkód is, ez a Zoltán Cycle kuponkód. Ez örökös 20% kedvezményt biztosít nektek az árából, illetve ha bármilyen akció van, most éppen Black Friday, ugye novemberben, vagy karácsonyi akció, vagy téli akció januárban, vagy akár nyári, akkor is él ez a kuponkód. Igaz, akkor csak 5% a kedvezmény, de még így is nagyon-nagyon-nagyon megéri, és ez egy tök jóság, hogy ilyet is csinál a cég. Az akciós árból is van akció. Ha tetszett a videó, akkor kérlek dobj egy lájkot, kövess be, iratkozz fel, ha még nem tetted volna. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál. Újabb kerékpáros igazi és ilyen zájkölös videók is még itt a csatornán, nem sokára utazunk Vietnámba, úgyhogy onnan is lesz egy hatalmas vlog sorozatunk, érdemes lesz követni. Sziasztok, találkozunk a következő videókban.